Sziasztok, én Patrik vagyok, és ebben a videóban most táncolni fogunk, és megmutatom nektek, hogy én sohasem fáradok el. Egy pillanat, csak megnézek valamit gyorsan. Na, hát ebben a videóban most megmutatnám nektek, hogy én sose fáradok el. Na, kezdjünk is el táncolni rá. Bekapcsolom a tévén, és már mindjárt megy is. Sose fáradok el. Mi ez? Mi az, hogy én elfáradok? Mi ez? Szegény vagyok, szegénynek születtem. Az én babám a legszebbik kincsem. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Sziasztok, megint Magdi vagyok. A kisfiamat felvettem videóra, úgyhogy észre se vette. Na, hát felrakom YouTube-ra. Iratkozzatok fel rá, és lájkoljátok, kérlek. Sziasztok!